Na hát, sziasztok, megyünk tovább, nézzük tovább a szerelmi előrejelzéseket, az ikrek, a mérlegek és a vízöntők vannak most soron, így külön-külön megnézzünk titeket, kedves csillagjegyek. Persze most is, mint mindig, hogyha úgy gondoljátok, hogy tehát titeket jobban megmozgat, a pakliválasztós módszer, hogy jobban működik nektek a pakliválasztós módszer, természetesen arra is van lehetőségetek, akkor nyugodtan hagyjátok figyelmen kívül a csillagjegyet, egyébként is mindannyiunkban benne van mind a 12 csillagjegy, és akkor hangolódjatok a kártyákra, és válaszadok. Egyébként most az én szándékom, amivel itt most a kérdést feltettem, meg a lapokat így hívtam számotokra, az a következő 1 hónap, bármikor is találtok erre a videóra, tehát ez egy úgynevezett időkapszulás üzenet, amikor megérkezik hozzátok, akkor aktuális, amikor hívást éreztek rá, nem egy adott időszakra van lehorgonyozva. Így akár az éppen aktuális októberi, de ha mondjuk sokkal később, tavasszal, nyáron, télen, bármikor is látod az éppen aktuális hónap előrejelző videóját, ami egyébként megjelent épp aktuálisan a csatornán, amikor te nézd, azt is kiegészítheti egyébként nagyon jól, mert ez is egyébként egy ilyen szándékom volt, hogy aki esetleg ott nem találta meg a számítását, mármint, hogy nem feltétlenül rezonált vele az olvasás, az általános videók ezt előfordultak, na azoknak nyújtson ez lehetőséget, akár kiegészítésképpen, hogyha ott rezonál, de valami még ott hiányzott, vagy ha nem rezonált, akkor legyen erre lehetőségetek. Na de most már nem is húzom tovább az időt, még talán annyit mondok el, hogy az időbélyeget a leírásban és a kommentek között legfeljebb úgy fogjátok megtalálni, hogy ikrek, mérleg, vízöntő jegy, tehát akkor is, hogyha pakliválasztós módszer szerint mentek, úgyhogy kezdjük is akkor az ikrekkel. No, kedves ikrek, a helyzet az, hogy nálatok 2 olyan kártya érkezett, hogy ezt a 2 kártyát választottátok, ezt ugye így fejjel lefelé, de ezt most nem blokkoltat jelent, csak egy másik megközelítését ugyanannak az üzenetnek. Na most van itt 2 olyan kártya, ami hát nekem azt mutatja, hogy esetleg itt fennáll majd a lehetőség, hogy valami újra kezdődjön, újra induljon. Hát ez akár meglévő párkapcsolatokban is lehet valamit éppen újra kezdeni, vagy újra indítani. Most így hasonlítésszerűen akár egy baba projektet is, most csak mondtam valamit, aztán gondoljatok arra, ami veletek éppen rezonál, ami nektek most éppen aktuális. Illetve akár, van itt egy 2 betévet kártya. Hát ez ebből a pakliból nagyon hiányozni fog. Onnan nézhetek a Kájhekász és a világ lapja. Hát és erre mondtam, egy lehetőség, hogy valamit felfuttassatok, valamit beteljesítsetek. Most akár tényleg egy ex visszatérhet, de persze lehet ez egy új kapcsolat is ezen a ponton. De bennetek így vagy úgy megjelenik az az energia, az a gondolatiság, hogy itt most, hogy akkor most megint esélyt adok, megint kockáztatok, megint lehetőséget adok valaminek, vagy valakinek, miközben tudom jól, hogy ez kockázatos, nem feltétlenül tuti dologról van szó, de mégis van egy erős hívás arra, hogy még egy esélyt adjatok. Még egy esélyt adjatok, és lehet, hogy a kapcsolatnak, lehet, hogy arra, hogy átbeszéljétek a dolgokat, hogy mi történt, vagy mi legyen, vagy akár lezárásként is. De hogy adtok valaminek, vagy valakinek még egy esélyt. Azért, mert itt valami lezáratlan. És igen, még mindig ott van az a kockázat, hogy nem tudjátok, hogy ez hova vezet. De ott van a hívás is, nagyrészt a múlt miatt, ami mögöttetek van. Ez megint jött egy kárlap. Hát igen. Igazániból nem akarjátok kihagyni a lehetőséget.
Itt benne lehet az is, hogy olyanokon gondolkodtok, vagy olyanokat mondogattok magatoknak, vagy lehet, hogy mástól halljátok tanácsként, vagy lehet, hogy teljesen újként innen is nagyon megragad bennetek a gondolat, hogyha megpróbálod, hogyha esélyt adsz, akkor később nem tudod megbánni azt, hogy meg se próbáltad. Tehát, hogyha rápróbálkozol, és legfeljebb nem jön össze, legfeljebb borzalazol, hogy nem volt jó ötlet, akkor is ott van az a megnyugtató érzés, hogy igen, de legalább megpróbáltam. Tehát tényleg ez az esélyt adni, és hogyha az esélyt megadtad, akkor gyakorlatilag innentől kezdve nem terhel egy olyan felelősség, hogy miért nem próbáltam, miért nem akartam, miért nem beszéltem meg, miért nem kezdeményeztem, miért nem adtam egy esélyt. Kelyhek lovagja is itt van egyébként, és megint egy kehely-lap. Most a kehely 3-as. Én úgy látom, hogy itt nagyon is, hogy jól fogják fogadni a ti ötleteteket, vagy ezt az egész elképzelést, amiről itt szó volt. Na jó, hát mondjuk megnyilvánul itt is, vagy látni itt is azt, hogy azért benned van a félsz, vagy benned vannak a kétségek, vagy a kérdőjelek. Igen, tehát azért itt erőteljesebben megjelenik, és azért itt visszautal a kártya, hogy hát azért érzed, hogy hát azért van itt mit akár adott esetben kockáztatnod is. De meg lesz a támogatás. És ahogy mondtam, nagyon is, hogy örömmel fogadják a te közeledést. Tehát, hogy bármit, ami a múltba számodra jó volt, kedves volt, értelmes volt, vagy bármi, amit úgy szeretnél visszahozni az életedben, adott esetben tényleg akár új életet lehelni bele, akár elfeledett történetekbe is, akkor elevenítsd föl, mert valamit itt újra tudtok élni. Ha bemeritek vállalni ezt a fajta kockáztatást ezzel a koszoroszlányilas energiával. Hogyha nem hagyjátok ki az esélyt, a lehetőséget, ami jön esetleg ötlet, vagy helyzetszituáció, ezt megragadjátok, és nem azokra a kis gonosz hangokra hallgattok a fületek, vagy a fejetekben, amik esetleg le tudnának erről beszélni, vagy kétséget tudnának elültetni bennetek. Nézzük, milyen üzenetet tudnátok még kapni, hogy ez minél könnyedebben menjen a ti számotokra. Végre tisztán látsz, és ez is lehet egy motiváció. És az az, amit itt már picit az elején is éreztem, hogy nem is picit, hogy ez az, ami nagyon motiválhat titeket. Hogy ez az, ami eldöntheti, vagy talán már el is döntötte bennetek a dolgokat, hogy jobb tisztán látni. Mert itt tényleg, ha van esély, akkor azt meg lehet ragadni, ha meg kiderül, hogy nincs esély, nincs lehetőség. De hát mondom, tehát itt kehely 3-as van. De semmiféleképpen sem látom a legtöbbeteknél, hogy itt ne lenne esély. Ez sokkal inkább visszaigazolás, és azt mondja, hogy igen, tisztán látod, igen, jól látod, hogy itt a lehetőség, itt az alkalom, valamit újra lehet indítani, valamit vissza lehet hozni a jelenbe, hiszen a bagolyan mindig egyfajta bölcsesség van itt. A bagoly jobban lát az éjszakában, mint nagyon sok más madár vagy állat, vagy hát az embereknél meg pláne. Tehát olyan körülmények között is tisztán látja, hogy mi van körülötte, vagy mibe van, vagy milyen lehetőségek idézőjeles. Az ő esetében nem idézi ezt, tehát ez egy analógia, ütessétek át a saját életetekre, tehát hogy milyen zsákmány van ott körülötte, ő azt kristálytisztán látja. Úgyhogy egy picit itt arról is szól akkor a történet, ezt a két kártyát összenézzük, hogy ne azokra a hangokra hallgass, amik el tudnak bizonytalanítani.
hanem ragaszkodj azokhoz a hangokhoz, illetve ahhoz a bölcsességhez, ami ott van benned, és ami tisztán láttatja veled a helyzetet, a lehetőségeket, akárhogy szükség is van arra, hogy valamit megint meglév, vagy valamit megint visszahoz az életedbe, vagy valakivel valamit újraindíts, hogy annak tényleg oka van. És bízzam, hogy pontosan tudod, hogy nem véletlen, hogy egyetlen egy lépésed sem véletlen. Se az, ami a múltban történt, és amit most valamilyen értelemben újra akarsz élni, vagy vissza akarsz hozni az életedbe, sem a kettő között megtett időszak, ami történt, sem a jelen lépéseid, nem a véletlen művei. Tehát így tisztítsd meg a gondolataidat, és egyébként lehet, hogy ez az érzelem világára is szólhat sokatoknak, az olyan hangoktól vagy érzésektől, amik kételyt tudnának bennetek teremteni. Ez meg lehet, hogyha egyedülálló vagy, akkor arról szól, hogy, tehát, hogy újra kezd ismerkedni, hogy újra befogadj valakit, nem csak az életedbe, hanem a szívedbe is. Ez megint ismételni tudom magamat, tehát értsétek úgy, hogy veletek rezonál. De itt megnyílni megint annak, hogy valami úgy legyen, mint régen. Nem nagyon kell itt a régi traumáról vagy fájdalomról beszélni, hiszen most nem biztos, hogy mindenkivel rezonál, hogy ilyen lenne. Ahol volt, akkor meg egyébként is, hát nyilván nem azt szeretnétek újraéleszteni, hanem valamit, ami jó. Ez valamit, amit úgy tovább vigyetek igazándiból, akár túllépjetek, meghaladjatok nehéz helyzeteket, nehéz időszakot, akár a kapcsolatban felmerülő feszültségeket is, hogy akkor ugye a régi harmonikus időszakot visszahozzátok, a nyugalmas időszakot az életetekbe visszahozzátok, vagy a kapcsolat visszaálljon abba a kiegyensúlyozott harmonikus szakaszába. És akkor nem azt mondom, hogy amiben volt, hanem ami még soha nem volt. Mert azért itt érme 3-as és kelyhek 3-as van. Tehát itt azért egy fejlődő dolog van. Igazándiból azt látjuk itt, ugye, hogy a múltat akarjátok újra éleszteni, és valamit visszahozni, vagy valaminek úgymond, tehát megint idézőjelesen az emlékére, a maradványaiból újraépíteni azt, ami volt, de hogy ez sokkal jobban fog sikerülni annál, mint ami volt. Tehát itt valami hozzáadott, hát érték itt van. Tehát én itt azt látom, hogy egy olyan kapcsolat jön, érkezik, vagy javul, gyógyul, ami sokkal több lesz annál, mint ami annak előtte volt. Hát itt most tényleg ezzel a potok királynőjével, aki mer, az nyer. Királynő energia. Igazániból itt most nem tudom eldönteni, hogy itt most ti kezdeményezitek a dolgokat, vagy az a ti kezdeményezésetek, hogy fogadjátok az élet kezdeményezését, most akár itt történésekről van szó, akár az adott személyéről, de én picit azt hiszem, hogy ez azért is van így, mert ez mindegy. Ha adódik a lehetőség, akkor fogadjátok, ha nem adódik, akkor pedig lépjetek ti előre, mert egyébként nagyon erőteljesen az is itt van, hogy léptek előre, hogy ti tesztek ezért a dologért. De persze nem mehetünk a tény mellett, amellett a tény mellett sem, hogy itt azért a királynő energiák vannak. Milyen érdekes, hogy ez a lap volt egyébként is megfordulva. Lépi az újba, mélysebb gyógyulás. Hát megint itt ez az összerakott szív. Hogy helyreállított szív, helyreállított kapcsolat, helyreállított érzelem, érzések, de most megint, tehát értsétek úgy, hogy veletek rezonál. Hát lehet, hogy exekkel, lehet, hogy meglévő kapcsolatok feljavításába, hogyha még akár nagyobb, komolyabb törés is volt, hiszen azért ez a kártya mélyebb sebekről is beszélhet nektek, de az is lehet, hogy tényleg egy teljesen új emberrel indul valami, de lényeg az, hogy bármi is adódik, és léptek arra az útra, ami adódik, ami úgy kibontakozik a lámotok előtt, ez a gyógyulás útja lesz a számotokra. És ez az, amit itt nagyon erőteljesen nyomnak, hogy ez hallatszódjon, hogy ez hangozzon el.
talán tudatosítsátok is magatokba, vegyétek is észre majd ezt, hogy ne menjetek el ez mellett a tény mellett, hogy ez mind lehetőség, ez ott van, és megadatott mostanra számotokra, és amikor majd ráléptek az útra, akkor vegyétek észre azt is, hogy történik, hogy gyógyul a szívetek, a régebbi hegek is eltűnhetnek, mintha ott sem lettek volna. Teljesen mindegy, hogy milyen mélyen tört össze valami bennetek, mert ez a kártya megerősíti azt, ami elhangzott már, hogy annál egy sokkal tisztább és működőképesebb születhet. Mélyebb, erősebb, tudatosabb, értékesebb. Jó? Több együttérzés, több kedvesség, több türelem, és hogyha azt látod, hogy na, ez a te párodban biztos, hogy nem így van, nem így lehet, akkor ha igazad van, akkor valaki más adódik majd ezen az úton számotokra. Ha meg nincs igazatok, akkor pedig majd rájöhettek, hogy tévedtek, ha mertek kockáztatni, mert azért itt a rizikó, az itt van. És azt is látjuk, hogy ezért rizikós, mert valószínűleg nem szeretnétek a fájdalmat újraélni, de itt a gyógyulás az úgy tud megérkezni, hogyha bevállaljátok a rizikóját annak, hogy hát mind a kettő lehetősége ott van, de tudjátok azt, hogy tulajdonképpen a szabad választás bolygója van, szóval, hogy ti esélyt adtok arra, hogy jobb legyen, és hogyha jön is fájdalom, abban nem ragadtok bele, hanem tovább lendültök, tovább léptek, akkor nincs más választása az életnek, mint hogy produkálja és szállítsa nektek a gyógyulást. Kikről lehet itt szó? Mutatom, mert lehet, hogy valakinek maga a kép is beszédes lesz, most függetlenül a nemiségtől, tehát az lehet egy férfi is egy ilyen hosszabb szőke hajjal. Hosszabb, mint az átlag, nem feltétlenül pont ilyen hosszú. Egyébként a kártya pedig az átlagos magasságról beszélt. Most elsősorban ezt egyébként egyedülállóaknak kérem, akiknek teljesen új személy léphet be az életükbe, hiszen ha valaki, akit eddig is ismertél, akkor annak mit is lennénk kíváncsiak a különleges ismertetőjeljeire, tehát most azt kérdezzük, hogy miről ismerhetitek fel, tehát van itt egy ilyen átlagos magasság, de mondom, bármi más is stimmelhet a képből, akár ez a világos ruházat, ez a túlnyomó rész világos ruházat, akár ez a picit, ez a angol száz benyomás, hatás, érzet, de akár ez egy dologból is lehet, mint például mondjuk a skótkockás bármiből is. Na hát azért a hosszú haj az megjelent, hát mondom én, és akkor nem feltétlenül kell ilyen hosszúra gondolnatok. Természetesen még egy kártyát szeretnék kérni. Egyébként lehet ezeknek a kártyáknak a kombinációja, lehet, hogy csak egy. Ezt itt a végén érdemes így játékosan néznetek, vagy felfognotok, nyitottan. És hát miért ne jelenne meg a ruházat és élénk ruházat. Jó, hát ez a minden hurikán elvonul egyszer, tehát ez persze, hát most pont azért adtok esélyt. Jó, tehát itt tényleg vonul ez a viharfelhő, amit a szerelmi életetek fölött volt. Mindegyik vihar elmúlik egyszer. Az is, amiben ti voltatok, az is az a borongosság is, mert most megint, tehát minthogyha így visszatérnénk, hogy kétségeitek lehetnek, hogy de mi van, ha nem. Hát minden vihar elvonul egyszerűen, nincs, hogy örökké tartson. És annyira érdekes, hogy ez a kártya a többi is mond meg a saját megérdemelt koronádat tett fel. És ő is itt föltett a koronát, és ennyire kapaszkodik bele. Itt meg lehet, hogy gyakorlatilag azt is üzenik,
hogy a másiknál elvonult a vihar. Oké, tehát hogyha most valakivel azért nem voltatok olyan szoros vagy közeli viszonyban, vagy adott esetben tényleg nem is találkoztatok már hosszabb ideje, mert hogy azt vártátok, hogy elvonuljon a vihar. És ez elsősorban mondjuk azoknak szólhat, akiknél egy olyan helyzet volt, hogy a másik sokkal inkább valamit a szívére vett, vagy valami sokkal inkább megingatta, vagy kiborította a másikat, tehát ahol ti viszonylag nem feltétlenül ti sérültetek ilyen szinten, mint amit itt látunk, mondjuk. Tehát ti valahogy nyugodtabbak tudtatok maradni, vagy összeszedettebbek, vagy magabiztosabbak, vagy hamarabb szereztétek vissza a magabiztosságotokat, és hamarabb szedtétek össze magatokat, és akkor most kérdés, és az a kockázattárgya, és akár, hogy na a másiknál elvonult már a vihar, na a másik lenyugodott már annyira, hogy vagy bármi is. Na, nem lesz már olyan, nem tudom, morgos hangulatba, ha fölhívom. Na, most már szívélyesen fogadja a közeledést, vagy bármit. Na, lenyugodott? Na, másként látja már a dolgokat? Jó is lehetne fogalmazni, hogy te jobban vagy könnyebben vészelted át ezt a vihart. Te biztosabb voltál valamiben. Mert látom, hogy ott fogod ezt a koronát. Tehát te a tiédet nem is engedted, hogy ez a vihar megtépázza, vagy elbizonytalanítsa. Na most, hogy megtartottad a sajátodat, most itt az ideje, hogy segíts a másiknak is. Most megint a segíts, azt értsétek úgy, hogy veletek rezonál. Akárhogy adtok neki egy esélyt, hogy bebizonyítsa, hogy azt, hogy neki is ott a fején a korona, úgymond. Amennyiben itt a korona azt is jelölheti akárhogy. Tehát egy pár, egy kapcsolat, és akkor most látok itt a lelki szemeimmel egy olyan képet, valakinek mondjuk a gyűrűje, egy nagyon hasonló korona az ujján, mint mindez itt az ő fején. Meg itt, ahogy nézem a képeket, lépés, tehát annyira mindegyiken a lépés ott van, de ugye ez itt is nagyon hangsúlyos volt. A lépés, ballépés, hiba, tévedés, rossz döntések. Nem vagyok elérhető. Fejjel lefelé jött blokkolva, szóval lehet, hogy már elérhető. Kockáztassátok meg. Ha te nem adtad fel a reményt, ha mindig is érezted, hogy na, ennek még folytatása kell, hogy legyen ez a dolog, még nem lezárt ez a dolog, még nem kifutott, akkor lehet, hogy tényleg érdemes egy próbát tenni, és hát itt vagy eloldódik a dolog, és lezáródik ezzel, és utat adtok egy teljesen új kapcsolatnak, vagy pedig tényleg itt ezzel a kályhek lovagjával a legnagyobb örömmel fogadják a ti közeledéseteket, kezdeményezéseteket, az, hogy megint élővé váljon az, vagy még jobbá váljon az, ami egyszer már volt. Hát legyen így, sok sikert kívánok nektek ehhez, kedves ikrek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, ne felejtsétek el lájkolni, hype-olni, feliratkozni, megosztani, mindent, amit csak lehet. Remélem, hogy hamarosan találkozunk. Sziasztok! Na, kedves mérlegek, akkor jöjjetek ti. Ez a két kártya, ami érkezett hozzátok, vagy amit választottatok. Hát ez a fagyos, hűvös hangulat. Hál' Istennek nem a fagyott szív
oldalával jött, bár itt látjuk, hogy tehát azért a koporsók kártya is mutat egy új kezdetet. Vagy a szükségét egy új kezdetnek, egy újjászületésnek. Itt azért szükséges nektek most a párkapcsolat és a szerelem területén. Most akár egyedülállóak vagytok, akár kapcsolatban lévők, hát valamit tenni azért, hogy megbízható kapcsolatba legyetek, vagy megbízható kapcsolatot alakítsatok ki, vagy újra kezdjétek a kapcsolatot, új alapokra helyezzétek, hogy tegyetek valamit azért, hogy megbízható kapcsolatban legyetek, hogy ugye a megértés az ugye helyén legyen, a kölcsönös tisztelet a helyén legyen. Mert itt azért valamit tenni kell, mert itt azért valami történt a jelek szerint, és most erre vagy oda kell figyelnetek, vagy egyébként is ezen már munkálkodtok. Hát, ha a mérleg jegyokán vagytok itt, akkor nyilvánvalóan, mint mérlegek, van és lehet egyfajta magasabb igényetek a harmóniára, az egyensúlyra. Hiszen a mérleg ugye az arról híres, hogy. Tehát a jó kapcsolatokról, hogy mindig jó kapcsolatokra, harmonikus kapcsolatra törekedtek. Ez azt is jelenti, hogy nektek zavaróbb az, ha ez nincs meg, és nem adatik meg, és mindig is éreztek majd egy késztetést arra, hogy hát ez legyen így, hát tegyünk valamit, csináljunk valamit, hogy ez így legyen. Itt egy picit azért azt is érzem, hogy kölcsönös tisztelet egymás iránt, ez fontos, most bármelyik fél részéről is kérdőjeleződhet meg, vagy vetődhet fel, hogy itt a kölcsönösség, de egy másik nézőpontból is, tehát a saját magad felé mutatott megértés, tisztelet saját magad részéről is itt van. Jó, tehát ha olyan helyzetben voltál, hogy, akkor erre is figyelj oda, hogy. Tehát legyél olyan jó viszonyban magaddal, tiszteld magad annyira, hogy odafigyelsz arra, hogy kölcsönös tiszteletben lévő kapcsolatban leszel vagy, és hogyha adott esetben ezek nem ilyen egyértelműek a másik fél számára, és nem törekszik, vagy nem tudja ezt megadni, hogy akkor neked kell tisztelni magadat annyira, hogy hát, hogy egy adott helyzetben, szituációban nem lehet mit tenni már, nem lehet pozitív hatással lenni, hogy létrejön a kölcsönös tisztelet, vagy egyébként a megértés, vagy a jó kapcsolat, a harmónia, de bármivel is, hát helyettesítsétek be azzal, ami nektek, veletek rezonál, akkor megkeresem azt a helyet, akkor megkeresem azt a párt, akkor megkeresem azt a kapcsolatot, akinél ez így van, így lehet. Egyedülállóak lehet, hogy most egy új kezdet előtt álltok, de ez az új kezdet, ez ne csak arról szóljon, hogy egy új párkapcsolat, hanem akkor nektek is itt a tanács, vagy a visszajelzés, hogy igen, pontosan erre törekedtek, és ez nagyon is időszerű és helyén való, hogy ez ne csak egy új kapcsolat legyen, hanem legyen ez egy jobban funkcionáló kapcsolat, legyen ez egy megbízhatóbb kapcsolat, legyen ez egy jól működő, egy fejlődőképes, kölcsönös tiszteletre és megértésre alapuló kapcsolat. Mert így tudtok csak ténylegesen új kapcsolatba lépni, nem pedig megismételni azokat a fájdalmakat, amikben mondjuk adott esetben ténylegesen benne voltatok, és mondjuk ne adj Isten folyamatosan, akár újra és újra mondjuk beleléptetek azokba. Nézzük a tarotkártyák, mit mutatnak. Mérlegeknek kardok lovagja. Kardokásza, botokötös. A botokötös már hoz feszültséget, de mondjuk a kardok lovagja is.
Na most ez nagyon itt van tényleg, hogy ne lépjetek megint ugyanabba a folyóba. Most már egy picit félreérti néhányan közöletek, hogy mi az, amit tudtok tenni azért, hogy ez a megértés, ez a kölcsönös tisztelet, ez úgy meglegyen és jelen legyen. Mert itt valamitől azért tartózkodni kéne, és az a sok-sok kardoklap nekem valahogy megint felvenni a kesztyűt, megint valamibe belevágni, megint valamit csinálni. Most attól függően persze, hogy milyen helyzet van. Tehát lehet, hogy igazándiból ott állsz a másik mellett, és érzed úgy, hogy helyette vagy az ő érdekébe vívsz meg másokkal csatát. Az is lehet még másoknak, hogy lehet, hogy köztetek van egy konfliktus, és mondjuk nagyon erőltetnéd, hogy mondjuk több tisztelet legyen a kapcsolatotokban. De most nagyon sok minden más is elképzelhető, de a lényeg az, és ez az, ami közös a különböző variációknál, hogy hát egy picit lehet, hogy néhány dolgot úgy vissza kéne fogni, vagy szüneteltetni kéne. Mert látok itt egy nagyon erős nyomást. Ez a beszéljük meg, kommunikáljuk meg, tegyünk valamit, csináljunk valamit. Tehát rengeteg ilyen aktivitásra vagy történésre buzdító energiát, miközben megnyilvánul itt, adott esetben a másiknál, ugye, ahol van egy párkapcsolat, az, hogy ő bizonytalan. Az, hogy ő mondjuk nem feltétlenül akar vagy tud valamit. És talán ezért is jobb a háttérbe vonulni, vagy visszahúzódni egy időre. Ahogy mondtam, ez egy olyan 1 hónapos előrejelzés, és nem erőltetni. Egyébként most itt a telihold is megerősíti ezt az 1 hónapot. Nem erőltetni annyira a dolgokat. Vagy nem ütni a vasat, mindazzal együtt természetesen, hogy tehát nincs ez itt felülírva, ami eddig elhangzott, ezek az igények, arra, hogy legyen egy kapcsolat, legyen egy jó kapcsolat, csak lehet, hogy itt valami még túl gyors. Egyedülállóak. Érdemes, ha valaki ott is van körülöttetek, hagyni így lebegni a szálakat. Nem erőltetni a kapcsolatot, nem írogatni rá, vagy keresni a lehetőséget. És ez most nem csak arról van szó, hogy ilyen túlzásba vitt módon, hanem lehet, hogy úgy egyáltalán nem nagyon kell. Persze Kardok 8-as is mondja, hogy persze, hát legyél elérhető, tehát nem azt mondja a kártya, hogy most szakítsatok meg mindent, csak hogy ne legyen, nem hogy nyomás, hanem a nyomásnak a látszatja se. Hiszen azért itt lehet megint egy ilyen, tehát ez a két serpenyője a mérlegnek, ugye, ha már mérlegjegyek vagytok. Tehát lehet, hogy neked még nem az, ami még neked nem sok, az a másiknak lehet, hogy már sok, de egyébként már csak azért is, mert hol. Tehát van itt valamire rá görcsölve, vagy van itt valami felnagyítódva benne. Tehát lehet, hogy te semmi olyan különlegeset nem tennél, mondanál, tettél, mondtál, az nála máshogy csapódhat le. És azért érdemes most úgy valamit úgy visszafogni. Hogy ennek a kezdetnek legyen ideje felfutni, jól felfutni, mondjuk így különös figyelmet fordítani a kölcsönös tiszteletre. Oké, én is megadom a tiszteletet. Így tudok a háttérben lenni. Igen, ott lenni, de csak a háttérben mondjuk. És ez a kimintve úgy arat, meg a kölcsönösség elve alapján, ez az, ami úgy visszaérkezhet hozzád. Ilyen módon, ha ez rezonál itt néhányatokkal.
Nem kell éreznetek azt, hogy ti most versengenétek bárkivel is. Vagy bármivel is. Mondjuk az idővel adott esetben. De persze, hogyha egy kialakuló, vagy akár meglévő kapcsolatos, nem kell megem, tehát add meg magad, mindjárt mondom. Akartam mondani. Hogyha úgy érzitek néhányan, hogy megingott a kapcsolatotok, és úgy szeretnétek újraindítani. Persze, oké, lehetséges, nincsen se felülírva, de semmi szükség arra, és ez lehet, hogy néhányatoknak tanács, még másoknak megerősítés, mert egyébként se teszitek, és akkor megerősítenek, hogy jó, hogyha nem teszitek. Tehát, hogy nem kell éreznetek azt, hogy esetleg megongott a kapcsolat, vagy úgy látjátok, hogy a másik, mint hogyha bizonytalan lenne, mint hogyha hajlana arra, hogy mondjuk kifelé nézeget a kapcsolatból. Nem kell felvennetek ilyen helyzetekbe se a kesztyűt. Mert most jött a molylepke szellem, tehát nem kell körül a probléma körül így keringeni. Jó, tehát itt van ez a teli hold, nem kell nektek keringeni körülötte. Nem kell figyelmet fordítanotok abba, amiben ő van. Nem kell helyette megvívni a csatát. Adott esetben úgy van, hagyni kell főni a saját levébe. Ez a tisztelet jele is lehet, és a megértés, és megértem, hogy most távolságra van szükség, vagy megértem, hogy most egy olyan folyamaton megy keresztül, amit egyedül kell. Teljesen mindegy, hogy miről van szó. Tehát nem kell herélyesnek lennetek. Nem kell annyira koncentrálni. Tehát sokkal inkább tud majd ez magától kialakulni. Sem, mint hogy ti most valamit nagyon tegyetek. Kifejezetten fontos itt a kommunikáció, ami zajlik, hogyan zajlik, mi hangzik el, mi nem. Tehát a kardok 8-asan megint így visszafogni. Itt magatok alatt vágjátok a fát, ha valamit így erőltettek, amivel kapcsolatban pontosan látjátok, hogy most a másik úgy tart tőle, vagy berszenkedik. Elég az annyi, hogy lehet rátok számítani, kézbe tartjátok a dolgokat, és készek vagytok kompromisszumokra, akár lemondásokra is. Nézzük, mi van itt még mérlegeknek. Mérleg naphold aszcendensen rendelkezőknek, vagy akik azt a paklit választották, amik mellett a mérleg jelképe volt. Most mutatjuk először a képet. Milyen kevés látszik az arcából. Látjátok, hogy elrejti az arcát? És ott igazándiból ő is beszél, vagy ez a kártya is beszél arról, hogy azért ideje ragyogni, hogy azért úgy valamilyen történetnek, és most ez, amikor mondtam a holdat is, hogy úgy körbe megy a hold, hogy ne a holdat, a molylepke ne keringjen a hold körül, mint fényforrás körül, de hát mi a helyzet a holddal? Még úgy meg is akadt a gondolatmenetem, hogy és akkor ezért, hogy a holdnak, de hát csak az egyik oldalát látjuk mindig, csak az egyik oldala fényes, a másik nem, mert hogy valaminek csak az egyik oldalát látjátok. Lehet, hogy a másik nem meri elmondani, mert azért itt a félelem, az aggodalom is itt van, tehát valami biztos, hogy nem tár föl a másik előttetek. Vagy ha föl is tárta, már nem meri még egyszer, mert hogy itt van valami, egy történet, aminek a felét látjátok. És persze ez a kártya is beszél arról, hogy igen, tehát azért itt a tisztelet nem véletlen jelent meg. Itt azért
lehettek bántások köztetek. És ez mennyire volt kölcsönös, ezt megint nyilván lehet vitatni, mert mindenki a saját szemszögéből nézi a történetet, de ugye erről is beszélt a kártya, hogy itt történetnek csak az egyik oldalát látod, de itt ezzel kapcsolatban van valami félelem is. Ami miatt nem látjátok, nem tudjátok látni az egészet. Igen, itt valami nem első eset, tehát itt van valami visszatérő dolog, amit már úgy sokszor megtapasztaltatok adott esetben, mint szívfájdalom. Tehát ez a magányosság, ez itt van, lehet itt van ez az önvédelem, de hát legjobb védekezés a támadás. Ez most nem működik. És most ebben az esetben, és sokszor mondjátok, és persze működik úgy a kártya, hogy pont fordítva áll a helyzet. De azért most picit azt mondom, hogy ha így látjátok, akkor is érdemes azt mondani, hogy oké, ez nálunk pont fordítva van, jó, rendben van, de úgy végig gondolom csak a játék, vagy a móka kedvéért, nagyon jó, nyilván nem mókás, de mondjuk csak a feltevés, hogy ennek is adjak egy esélyt. Végig gondolom ezt a történetet, hogy mi van, hogyha nem fordítva igaz, hanem tényleg úgy, ahogy elhangzik. Hogy annak vajon lehet-e realitása? Vagy ha nincs is realitása, de ettől függetlenül a másik még úgy éli meg, hogy. És akkor az ő számára már ez a realitás. Csak azért mondom ezt, hogy lássátok a holdnak a másik oldalát is, amire most nincs rálátásatok, hogy mi az, ami itt a másikat zavarja, bántja, szorongással, félelemmel tölti el. És azért, hogyha nőként nézed, és többségében nőként nézitek, ez azért a férfiaknál is működik, a férfiakban is ott van, csak hát nem úgy, mint nőknél. Tehát ilyenkor jön az, hogy mondjuk nem mondanak igazat, hazudnak, vagy ha nem hazudnak, elhallgatnak dolgokat, vagy elfelejtenek dolgokat. Hát nyilván lehet, hogy nem tudatosan, de ez egy ilyen tudatalatti védekező ösztönként, ez így működhet. Jönni akar még valami, elbagatelizálnak, vagy lekicsinyelnek dolgokat, tagadásba helyezkednek valamivel kapcsolatban, mondjuk a saját félelmeikkel kapcsolatban, és akkor esetleg kompenzálnak. Hát, hogyha itt most mondjuk van, aki nem, tényleg valamilyen fajta félelmet él meg, és azzal kapcsolatban tagadásban van, mert hát nehogy már beismerje magának, hogy majd ő fél, de hogy fog ő félni, és elkezdi ezt túl kompenzálni, akkor válhat ő maga támadóvá. De ez megint akkor védekezés, és a védekezés mögött a félelem van, és lehet. Tehát lehet itt egy ilyen oda-vissza pingpong meccs is, és akkor ezt megint le tudjátok úgy állítani, hogy ti állítjátok le, nem ütitek vissza a labdát. És ezzel úgy kikötöttétek a problémát. Hát aki szeretné, nyilvánvalóan nyitott arra, hogy könnyedebb, jobb legyen az élete, beindítsa ezt az újjászületést, ezt a pozitívabb, jobb kapcsolatot, harmonikus kapcsolatot, ez az, amit most tettek így a harmóniáért, és ott a levendula kártya, hát vedd körül magadat olyan emberekkel, akikkel a szeretetet képviselik, működtetik. Nem, esetben tényleg érdemes most egy picit úgy más közösségeket keresni, másokkal tölteni az időt,
amíg másra koncentrálni, vagy akár ténylegesen mondjuk vele is. Tehát most megint ültessétek át, tehát ahogy veletek rezonál, ahogy nektek ez működik. Jelentheti ez azt is, hogy tehát olyan dolgokról beszéltek, ami nem arról, ami a feszültséget okozza, hanem arról, amiről nyugodtan, barátságosan tudtok beszélni, mellőztök egy témát, mellőztök egy dolgot, másról beszéltek. Ha meg olyan a helyzet, akkor meg az, hogy tényleg olyan nem, most a barátokkal töltöd inkább az időt, adott esetben elutazol egy kis időre, vagy megadod ezt a teret valamilyen módon, de itt már azt is látjuk, hogy tehát te is egy másfajta légkörbe és hangulatba vagy, jelensz meg, és azt nézed, hogy. Tehát, hogy mi az, ami közös. Elhatárolódva a problémáktól, a kihívásoktól. Ahol, akikkel, vagy előző példánál, amilyen témában önmagad tudsz lenni és maradni. Önmagad legjobb verziója, bocsánat, egészen pontosan. Jó, de ez a kártya egyúttal azt is mondja, hogy ez, és megint, ez a kártya kifejezetten mondja, hogy itt a dolgok nem maguktól jönnek így létre, hanem hogy ezért tegyünk. Tehát ne várjuk, hogy ez úgy kialakuljon és megtörténjen, hanem keressük erre a lehetőségeket. Ha nincs ilyen személy az életedben, akkor keresni, hogy legyen ilyen személy, legyenek ilyen kapcsolatok. Hogy egy más energiával tudjatok lenni. Tehát van itt egy nehéz energia, amit folyamatosan cirkulál, és hogy arra menne ki az olvasás, hogy ezt hogyan tudjátok megtörni. Azért, hogy tehát egy új ciklus, egy pozitívabb ciklus tudjon kialakulni. Úgyhogy tényleg, és azt hiszem, hogy ez már el is hangzódott, hogy így új alapokra. Mi jöhet még nektek? Párváti istennő, mutatom. Hát ő az, aki békét hoz a világba, ugye? Egy elköteleződést mutat. Oké, és akkor nektek is ezt a szenáriát mutatja, hogy találjátok meg azt, hogy. És akkor, mint hogy ehhez kellene így megtörni adott esetben egy negatív légkört vagy energiát. Még egyszer mondom, lehet, hogy már eleve tudjátok ezt, és pontosan ezen dolgoztok, hogy tehát megteremteni magatoknak is, és ezzel egyidejűleg ugye a másiknak is azt, hogy itt tényleg a békesség, a harmónia és a nyugalom legyen meg. A csendesség, az elgondolkodás, a meditáció, tehát ezek azok, amik vele jönnek. A figyelem megint, hogy bennetek legyen meg a nyugalom és a harmónia. És megint itt valahogy a tisztelet nálatok kezdődik, önmagatok tisztelésével. Hogy megadjátok magatoknak azt, amit megtudtok. A jó légkört és a jó hangulatot, a nyugalmat, a békét, és ezt tud úgy kisugározni. Jó úton jársz sokatoknak, persze, tehát a párváti istennő itt van, akkor az a visszaigazolás az egyértelmű, hogy jó úton jársz, amikor ezen az úton jársz. A másikba vetett vakhit, hogy majd a másik tesz, lép, csinál, vagy a másikra válni, vagy a másiktól elvárni. Most csak megint mondok dolgokat, amik, és aztán majd, ahogy veletek rezonál, ezt úgy értsétek. Ugye megint a moly lepke szellem, az nem vezet sehova. Tehát itt most kommunikálni arról, hogy a másik miért nem így, miért nem úgy, még nem amúgy, nyilván vele is akár, az nem vezet eredményre. Olyan helyzetet és szituációkat látunk itt. Aztán lehet, hogy egyedülálló vagy, de ezek megint akkor tudnivalók, jó tanácsok,
amiket tudsz majd hasznosítani, amikor a következő kapcsolatba lépsz, illetve, hogy elhangzott már az elején is, már abban is segíthetnek, hogy ha ez kellően be tud épülni, és más megvilágításba tudsz tenni dolgokat, és mondjuk elindít egy belső változás, hogy ne lép még egyszer ugyanabba a folyóba, tehát hogy nem megint olyan párt vonzál be, aki. Mert mindig olyat vonzunk, aki tanít minket. Hogyha ezt kell tanulnotok, akkor hogyha ezt megtanuljátok magatoktól, mire a következő párkapcsolat belép, akkor nem olyat kaptok, akivel ezt kellene tanulgatni, meg gyakorolgatni még, hanem valami jobban funkcionálott és jobban működött. De azáltal, hogy ti már jobban funkcionáltak, és mindig mindannyian funkcionálhatunk még jobban egy párkapcsolatban, addig szerintem egészen biztos, amíg fizikai testben vagyunk. És akkor lehet, hogy nem is sokat tévedtem, amikor ezt mondom. Az összehangolás van nála is. És hogyha úgy nem vagytok összhangban, mert valahogy ez a tisztelet, meg a minden, amit az elején elhangzott, ez úgy nincs összhangban, nincs egyensúlyban, akkor ez az, amit most ti tehettek azért, hogy úgy legyen. Jó, tehát azt is mondja Párveti Isten, hogy tégy úgy, mintha már úgy lenne. Jó, tehát hogy lépj be ebbe a másfajta hangulatba és légkörül, és hogyha ebben segít az, hogy ténylegesen más emberekkel veszed körül magad, pozitívabb emberekkel, több elfogadás, több tisztelet, több szeretet, akkor ezt értsd úgy, mert akkor ez ide is tartozhat. Jó? Hát kedves mérlegek, és akik a mérleg pakliát választották, ennyi volt a ti üzenetetek mára. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek, meghallgattátok. Én remélem, hogy tudod segíteni nektek, tanácsot adni. Érdekesnek találtátok, esetleg úgy gondoljátok, hogy másnak is segíthet, akkor osszátok meg, kérlek. Egyébként lájkoljátok, hype-oljátok, kommenteljétek, azt nagyon kérlek. És hát iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem lennétek, de hasonló tartalmak érdekelnek titeket, hogy legközelebb is találkozhassunk. Remélem, hogy így lesz. Sziasztok! Hát kedves, vízöntők, ez az vízöntők. Hát nézzük, tehát ha választottátok, akkor a vízöntő pakliát választok. Ezek a lapok érkeztek hozzátok, vagy ezeket választottátok. Nagyon érdekes, és én itt azt hiszem, hogy mindjárt hozom is nektek a tarókártyákat is, mert hogy jött ez és akkor így mutatom a képet, tehát ezt már többször látta az, aki rendszeresen nézi a csatornát, ez egy ilyen maszkos történet, amikor van ez a maszk, van ez az állarc, és az mutat egyfajta képet, de alatta úgy teljesen más van, és hát ugye a rejtett valóság, ugye elmaszkolt, elrejtett valóság, látszat, eltusolás, és akkor mert felfedni, hogy mi van itt igazándiból a dolgok mögött, alatt, mi a valódi igazság, és akkor jött itt két kártya, ami nem a csúf, hanem a szép igazságot mutatja, ami számunkra. Bőség, pozitív gondolkodás, a teremtés, hála, boldogság, áldás, feltétel nélküli szeretet, adás, elfogadás, tisztesség, szeretet, viszonzott szeretet. Nézzük meg, gondoltam a tarotkártyával egyből, hogy most akkor mi is van itt, mert most akkor nagyon nem mindegy, hogy mi van itt. Ha van ez a maszk, és tényleg így valamit rosszabbnak láttok, mint ami, vagy nagyon nem mindegy, hogy épp jobbnak láttok valamit, mint ami. Hát mi van itt? Na, egy dolgot biztosan leszögezhetünk még a tarotkártyák előtt, hogy okkal van ott az a maszk. Hogy bármilyen furcsán hangzik, és még a rosszabbik esetben is áldás. Az a maszk az az áldás, hiszen egy tapasztalat, ami által fejlődhettek. Mert mindig csak olyat kell tanulnunk, amit még nem tudunk, amit még nem tanultunk meg. Tehát mindig áldás valamit megtanulni, mert annyival okosabbak leszünk, annyival tapasztaltabbak, és annyival kevesebb leszke van hátra, és annyival több öröm, boldogság, és hát szabadidő valamilyen értelemben, mármint olyan értelemben, hogy mentesülés a nehézségek és a kihívások alól.
Nézzük meg, mi van itt, mi a helyzet. Ez túl sok, de a kardok 7-esnek hát nem is annyira örültünk, de nem, mint hogyha azért tenném vissza. Látjátok, nem látjátok? Miért nem látjátok? Mert nem úgy rakom. Érmék 3-as. Ezért a kardok 7-est így fejben itt tartom. Hát azért csak megmutatta az magát. Na, az akasztott emberrel. Jó, mert olyankor leesik a maszk. Az akasztott ember kell, hogy belássatok a maszk mögé, és ez jó, hogy itt megjelent. Lehet, hogy néhányan már be is láttatok a maszk mögé. És még hozzá a kardok királynője, és itt van az érmék királynője is. Szuper. Nagyon örülök a kardok királynőjének, mert megfordult a fejembe, hogy mondtam, hogy na beláttatok a maszk mögé, na de most jól látjátok? Vagy még arról beszél, hogy még jobban nehogy kiderüljön, hogy itt van még egy csavar a történetben, de hál' Istennek a kardok királynője mutatja azt a reális tisztánlátást, amire most szükségetek van. Tehát sokan akár már be is láttatok a maszkok mögé. És bizony, kedves vízöntők, lehet, hogy itt több borongos gondolat, elképzelés van a fejetekben, vagy a szívetekben, lelketekben, mint a valóságban, mert megérkezett az érmék királynője is. Tehát ha itt valakit gyötörne a kétség, a bizonytalanság, a féltékenység adott esetben. Mert úgy tűnnek és úgy látszanak dolgok. Akkor azért itt mondom, hogy egy érmék királynője lapol meg. A hűség, a lojalitás képviselője. Valaki, aki hát nem fog maszkot hordani előttetek. Hál' Istennek. És a mértékletesség. Szuper. Na persze néhányatoknál megeshet és előfordulhat, hogy tehát itt hirtelen elkezditek máshogy látni a dolgokat. Tehát ez a maszk sokatoknak lehet nagyon elvont, és nem ennyire egyértelműen jelenti azt, hogy tehát itt akár te vagy bárki más tudatos megtévesztés miatt lettetek volna, vagy lett volna ezzel a maszkkal. Itt lehet, hogy néhányan rájöttök a saját mélyebb érzéseitekre valaki iránt. Mert egyébként is ez az érmék 3-as, az elmélyülő, javuló, pozitív irányban lépő tendenciákról beszél. Ha kapcsolat, akkor kapcsolat. Az is lehet, megint egy másik lehetőség, hogy itt maszk valakinek, megint nem rossz indulatból, hanem egy ilyen, hát egy ilyen külső kép, amit úgy a világnak mutat. Tehát lehet, hogy egy lazább, levegősebb jegyű karaktert mutat önmagáról, mint amilyen mélységei valóban vannak. Tehát lehet, hogy valaki, aki nagyvilágibbnak tűnik, olyannak, aki mondjuk nem képes, vagy nem akar megállapodni, vagy elköteleződni, miközben, dehogy nem. És az adott esetben csak egy külső kép, vagy csak bizonyos embereknek szóló kép. Így vagy úgy, az, hogy most így a maszk mögé beláttok, akár milyen jellegű is a maszk, akár kin is van ez a maszk, mert itt azért ugye több változat már elhangzott, amit ott láttok, az nagyon nagy lehetőséget ad nektek arra, hogy tegyetek ezért a kapcsolatért, ha szeretnétek, mert ez egy viszonzott szeretet, tehát ez nem csak úgy nem egy oldalú, hogy a részedről, de a részéről sem ezek szerint akkor, ha viszonzott. Most egyedülállóak, tehát azért
már körvonalazódhatott, hogy mi itt nektek az üzenet. Lehet, hogy jön valaki, akiről nem az az első benyomásotok. Mind ahogy valakivel is találkozunk, egy maszkos emberrel, a maszkot látjuk. Nem feltétlenül látunk be egyből mögé. Szóval nem feltétlenül egyből veszitek le az ő bikaszűz bak énjét. Lehet, hogy sokkal inkább egy ikrek-mérleg vízöntőnek mutatkozik, de apropó, tehát ti vagytok a levegőelem. Lehet, hogy ti magatokról tanuljátok meg ezt, lehet, hogy saját állarcotok mögé láttok, amit eddig magatokról láttatok, vagy gondoltatok. Azzal kapcsolatban jöttök rá, hogy nem, sokkal mélyebb elköteleződésre vagytok képesek, mint ahogy az eddig magatokról gondoltátok, vagy hittétek, vagy akár ez még mások is csatlakozhattak ehhez a véleményhez. Tehát látok én itt egy nagyon szép, pozitív, elmélyülő kapcsolatot, aminek a lehetőségét van, de van ez a látszat, ami adott esetben adott pontig nem ezt mutatja, és úgy hajlamosak voltatok, hát most ezek alapján, a kártyák alapján leginkább azt mondom, hogy a múltba ezt máshogy megélni. Nos, az érmék királynőjével egyébként arról is információt kaphatunk, hogy tehát itt valaki, aki mondjuk nehezen mutatja meg az igaz énjét, nehezen nyílik meg, épp azért, mert hosszabb időre köteleződik el, nem köteleződik el olyan gyorsan, mint ahogy te azt gondolnád, vagy te azt eddig tapasztaltad, és neki úgy tovább tart mindez. Tehát nem feltétlenül arról van szó, hogy, hanem pont az ellenkezőjéről, de nem arról van szó, hogy nem érdekled, hanem érdekled annyira komolyan, hogy időt ad a dolgoknak, hogy kialakuljon, nem sietél, nem kapkodj el, mondjuk például, de minden, ami így az érmelapokkal jön, hiszen az érmék, azok, az egy földes elem, az egy nagyon földhöz ragadt személyiséget mutat, tehát nem feltétlenül tudja úgy kimutatni egyébként sem az érzelmeit, mint ahogy lehet, hogy te gondolod, vagy megszoktad, vagy mert úgy várnád. Na, de azért másban jelentkezik és mutatkozik meg a ragaszkodás, és hogyha ti viszöntőjegy miatt vagytok itt, akkor a levegő és az és a földies jegy, vagy elem, az úgy elég távol esik egymástól, és nagyon kicsi az a mesdje, ahol ők találkoznak, ahol ők érintkeznek. Elég más az elképzelésük arról, hogy milyen tempóban menjenek a dolgok, és haladjanak a dolgok. Tehát azt is érdemes itt számításba venni. Ugye kiváltképp, hogyha egy új kapcsolat van kialakulóban, hiszen hogyha hosszabb ideje ismeritek egymást, akkor ez már valószínűleg nem feltétlenül annyira fenyeget ennek a veszélye, de még ugye nyilván ott is tartogathat új dolgokat a másik, meglepetéseket egyrészt, másrészt meg ugye hát mindannyian különböző ciklusokból lépünk ki, és újabb ciklusokba lépünk be, szóval lehet, hogy most valami olyanja van, hogy belép egy ilyen föld elemű ciklusba a másik. Jó, de én itt azt látom, hogy nincs ok aggodalomra, akivel ez így rezonál. Mit kaptok még? Hattyú szellem, az alámerülés. De hát a víz alá merülni, és a dolgok mélységeit meglátni, mind a maszk mögé meglátni, ez valahol ugyanaz, ráadásul a 6-os számmal megint itt van a harmónia, de ott van mögötte, a 6-os mögött ugye az a 0, tehát ez a harmónia az nem adja meg könnyen magát, amit ugye itt majd aztán el tudtok egyébként érni. Hát igen, ezért úgy meg kell küzdeni, ezért úgy tisztázni kell néhány dolgot magatokba, vagy a másikkal, rá kell jönni, észre kell venni néhány dolgot, tehát nem olyan szembetűnő és egyértelmű itt ez a harmónia. Hát ez igen, ilyen viccesen szokták mondani, hogy lehet, hogy megér egy-két ajtócsapkodást is. Vele azért kutatni kell azt a harmóniát. Tehát le kell ásni a dolgok mélyére. És látni kell a másik szemével is, hogy mi van ott. Hogy mélyebb megértésről beszél, ő is egy új nézőpontról beszél, akár csak az akasztott ember. Ne beszéld rá túlságosan magadat valamire csak azért, mert úgy tűnik, illetve ne lovald bele magad dolgokba csak azért, mert úgy tűnik.
Hogyha a másiknak a makacsága jönne elő, mert ugye van negatív oldala mindennek, így az érméklapjának is, tehát akkor meg azért mondja ez a lap, itt a mértékletesség lapja, hogy hát keresd a harmóniát, a kompromisszumokat. Tehát még egyszer, hagyjúszem is azt mondja, türelem, mert a dolgok nem annak látszódnak, mint amik. Lehet, hogy nem kizárt, sőt, lehet, hogy garantált, hogy mindenki volt már olyan helyzetben, hogy úgy gondolta, hogy ez túl szép, hogy igaz legyen, és aztán úgy is lett, nem volt igaz. Vontunk már le téves következtetéseket, biztos ti is vontatok már le téves következtetéseket. Volt már, hogy a dolgok nem úgy sültek el, ahogy reméltétek, ahogy akartátok volna. Ne menjetek ezek után a tapasztalatok után, mert az, hogy volt már ilyen, nem jelenti azt, hogy mindig csak olyan lesz. Ám bár, hogyha úgy gondolkoztok és úgy álltok hozzá, akkor megteremtitek, hogy olyan legyen újra és újra. Szóval, hogy ne tegyétek. Úgymond merülj a mélybe, és úgy hozd meg a döntéseidet. Vagy hát a kapcsolatban aként legyél jelen. És mindezt tedd magadért. Persze, hogy magadért teszed. De egyébként is minden, amit magunkért teszünk, azt másokért is teszünk. Nem tudunk úgy magunknak ártani is egyébként, de úgy segíteni és támogatni sem magunkat, hogy ez ne legyen másokra is hatással. Oké, tehát nem vagyunk, nem is lehet elszigetelve élnünk. Ez azt jelenti, hogy a körülöttünk lévő dolgokra, emberekre mindig hatással leszünk. Tehát, hogyha nem ítélkezünk, nem a felszín vagy a látszat után megyünk, hanem valójában jobban megvizsgáljuk a dolgokat, a másik érzéseit, indítatásait, bármit is, és akkor teszünk egy lépést, azt nyugodtan tegyük önmagunkért, mert nem tudunk úgy önmagunkért tenni, hogy azt egyben a másikért is ne tennénk. És ez most akkor kifejezetten szól azoknak, akiknek mondjuk olyan partnerkapcsolat vagy párkapcsolatban vannak, ami nem rózsás. Akkor is ezt tedd magadért. És akkor utána majd jön az, akiről itt szó van, ha ez egy új karakter, mert lehet azoknak is új karakter. Mert itt van ez az energia, itt van a viszonzott szerelem. Oké? De legyetek tudatosak, hogy amibe vagytok, az mi, azt tényleg nézzétek meg. És hogyha ilyen mélyen megvizsgáltátok, és mindezt magatokért teszitek, nem azért, hogy a másikról jó képet kapjatok, vagy rossz képet kapjatok, teljesen mellékes most a másik, és pont azért lehet mellékes, amit elmondtam, mert nem tudjátok úgy magatokért, hogy az neki is ne lenne pozitív, akármi is a végkifejlet. Szóval, hogy mert emberek jönnek-mennek körülöttetek. Tehát a kapcsolatok is jönnek-mennek körülöttetek. Jó? Tehát, hogy ez tényleg egy viszonzott szerelem, de te nem tudod elhinni, mert nem szereted eléggé magadat. Akkor elmegy, mert nem érzi, mert hogy érezné a viszonzást, hiszen nem viszonzod, mert azt gondolod, hogy ő nem szeret téged, tehát megtört a harmónia, akkor megy, és akkor jön valaki más, és még mindig egy ugyanolyan jön. Jó, remélem, hogy érzitek, hogy mit mondok. Tehát mindezt magatokért teszitek. Jó, oké, menjünk tovább. Mi van itt még nektek? Hát ebből a pakliból nem nézünk fordított lapokat, mert ez nem az a pakli. Nézzétek ide. Milyen gyönyörű. Itt a kék és a piros, ezt mindig mondom, a jin és a yangnak az eredeti színpárosa. Nem a fekete és a fehér,
eredetileg a yin-yang színe, hanem a kék és a piros, és ezt azért szeretem elmondani, mert egy kék és piros színt összekevertek, akkor megkapjátok a lilát, ami viszont a koronacsakra színe, tehát az ugye az ibolya láng színe, tehát az egy magas, elég magas rezgés szintű energia. Tehát, hogy a férfi és a nő, hogyha egyé válik, akkor jön létre ez a nagyon szép energia, amit képvisel a lila szín. Na de visszatérve a ti lapotokhoz, ugye ez a flörtölő szív, és azt mondja, hogy kötelezd el magad, tehát érezd jól magad, kötelezd el magad, egy ilyen csábító energia van itt, és ugye hát egy ilyen játékos energiát mond, egy ilyen szórakozni, vágyó energiáról, egy szívről beszél. Egyébként abszolút ötösházas energia, ami a szerelem háza, a kreativitás háza, a gyermekek háza, a vállalkozások háza, az örömök háza, tehát nagyon sok minden. Az új szerelmek háza egyébként a kibontakozó, hát ugye a flirt energiát, a kezdeti szeretet energiáját mutatja. Jó, tehát mutatja, hogy itt abszolút, tehát ez, ami tényleg így indul akár, hogy flirtnek, komolytalan dolognak, az is el fog tudni mélyülni, de most nehogy ettől ijedjetek meg, tehát itt, mert hogy pont azt mondja, hogy tehát ettől, hogy menjetek bele ebbe a flirt energiába. Oké, tehát, hogy engedjétek, hogy ez az énetek most előtörjön, a felszínre törjön, és most akár új meglévő párkapcsolatokra is szól, hát nem feltétlenül csak ötös házas energia, hozhat megújulást a kicsit megfáradtabb kapcsolatoknak is. Mert az érmék királynője beszélhet például arról, hogy mondjuk ellaposodik a kapcsolat, vagy olyan rutinszerűvé válhat, na azt is fel lehet rázni. Most ne higgyétek azt, hogy ez az érdektelenség jele, amikor ezt az olvasást vonzottátok be. Mert nagyon is, hogy viszonzott szerelem, gyarapodás, érték van itt ebbe a kapcsolatba, amit fel lehet rázni. Ne lássátok bele a problémát, vagy a kihívást, vagy a nehézséget. Oké, tehát nézzetek a mélyére, hogy mi van ez mögött, már csak magatokért is tegyétek meg. És igen, vigyétek be azt a flirt energiát meglévő kapcsolatokba, és amivel fel tudjátok rázni, amivel új életre tudjátok kelteni. Nézzünk még egy kártyát nektek. Bridget. Tehát Bridget-et nézzétek meg a kreatív energiáival. 8-as kártya, megint 8. augusztus, megint oroszlánok, 5-ös ház, hozza az egész eddigieket. Na, de itt van ez a Skuld, ez a norvég, vagy nem tudom, fajta skandináv istennő, ezzel a jövővel, de hát ezzel a hideg energiájával megint, tehát Bridget meg a földes energiájával, tehát megint itt van egy ikrekmérleg vízöntő, és egy bika-szűzbak páros. Hát most ezt lehet, hogy napold, aztán esetleg lehet, hogy más lásstok. Lehet, hogy a Vénusza van a másiknak ott, vagy a Marsa valamelyik jegyben. Ezt azért nem tudni. Azt úgy nem tudom, hogy mondtam-e már, de hogyha esetleg azt hiszed, hogy tehát, hogy a jövőnél tartó, mondjuk egyedülálló vagy, akár a korodnál, akár bárminél fogva, mert mondjuk, hogy kisgyermekkel vagy, azt gondolnád, hogy a jövő. És itt a közeljövőről beszélünk. Ne tartogathatna neked szerelmet, mély kapcsolatot, kapcsolódást, viszonzott szerelmet. Akkor most mondja ez a kártya, hogy dehogy nem, de engedd meg ezt magadnak, mert ugye itt van ez a hattyú, tehát hogy nézz a mélyre dolgoknak. Tehát itt a látszattal el tudtok siklani a valóság mellett, és úgy be tudnátok bizonyítani magatoknak, hogy... Tehát, hogyha be vagy zárkozva, nem nyitsz, nem fog bekopogtatni ez a kapcsolat. De hogyha te hajlandó vagy a maszk mögé látni, vagy hajlandó vagy a hattyú szellemmel a dolgok mélyére nézni, esélyt adni ennek a bika-szűzbak energiának, ennek a kreatív energiának, ha segíted, hogy ez a szikra, ebből láng legyen, akkor itt a jövőd nagyon sok örömöt, boldogságot és bőséget hoz. Ott is volt már egy bőség energia.
itt is itt van egy bőségenergia. Tehát Bridget, kész, tehát Bridget mindent hoz. Tehát, hogyha bárkinek bármilyen kétsége lenne, meg az olvasás után is nézzetek utána, hogy Bridget mit képvisel, milyen könnyed, játékos energiákat képvisel, ami aztán bármit be tud vonzni. Hát ugye a termékenység istennője. Oké, tehát akkor azért, hogyha meg nem szeretnél gyereket, az öt esetben mondjuk, akkor arra érdemes arra is gondolni a jövő tekintetében, de akkor gondoljatok arra is, mert itt még akármi is lehet vele. Jó, tehát ő mindent hoz, ő mindent megteremt, ő mindent megad. Tehát olyan élményeket, olyan tartalmas és szép és mély jövőt, kapcsolódást, párkapcsolatot mutat nektek. Kelta istennő egyébként, úgyhogy Bridget Kelta istennő, így tudtok rákeresni, vagy esetleg nem ismernétek. Amit az esetben nem is gondolnátok. Vagy legalábbis nem úgy látjátok a dolgotokat és a helyzetet. Jó, tehát megfogyhat a levegő, és gondolhatod, hogy a jövő nem tartogat ilyesmit a számodra. Hogy bizonytalan lehetsz ebben. Lehet, hogy láthatod, hogy naponta az ellenkező irányba megy a kapcsolatunk. Vagy hogy nincs, és nem is lesz. Tehát mindegy, hogy mi az, ami. Itt rosszul láttok. A helyzet az, hogy itt van Bridget. És azt mondja, hogy figyelj, vedd észre, hogy ez nincs így. Vedd észre, hogy ez a kreatív szikra, az még mindig ott van, és képes bármilyen tüzet is lángra lobbantani. Úgyhogy ne vegyétek túl komolyan ezt a maszk dolgot. Okay, kezeljétek könnyeden ezt a dolgot, és elmélyülhet. Fellobbanhat a láng, akár régi, akár új. Egyébként Skuld istennő az úgy Uránuszhoz méltóan így tud villantani ilyen dolgokat, hogy mi van, ha ez, mi van, ha az, mi van, ha az. Pozitív dolgokat. Ezeket érdemes figyelembe venni, bepillantást enged a jövőbe. Hozd azt az energiát, hogy mi van, ha? Tehát mi van, ha valami jó is vár még rám? Vagy erre a kapcsolatban még valami kialakulhat. És akkor ne hagyjátok, ez a szikra, ne hagyjátok, hogy ez a szikra kihúnjon, akkor egy Bridget istennővel így kezdjétek el érezgetni ezt a pozitív jövőképet. És kezdjétek el megteremteni, mert az ő kreatív szikrájával és energiájával ezt tűzzé tudjátok nevelgetni, és aztán ezt a tüzet tudjátok táplálni is. Jó, tehát itt valami életképes, itt valami erős. Itt valami növekedni tud, ha ezeket a dolgokat így egyensúlyba tudjátok hozni. Tehát az árnyékból így visszajönni a fényre, úgymond. Na, hát, kedves voltatok, viszontak, ennyi volt a ti üzenetetek. Hát ez egy nagyon pozitív üzenet volt, úgyhogy remélem, hogy sokatokkal rezonált. Ha tetszett, akkor kérek, ne felejtsétek el lájkolni, megosztani, kommentelni, hype-olni, feliratkozni a csatornára, bármit, amit lehet, mindegyikkel támogattok engem, és hát azokat is segítitek, azokat is támogatjátok, akikhez pont a ti aktivitásotok által kerül majd el a videó, hiszen ha ti lájkoltok, kommenteltek, akkor azt az algoritmust támogatjátok, hogy jelenlétetek, a részvételetek ilyen módon, és az minél több embernek lehetővé teszi, hogy megérkezzen hozzá ez a videó. Ha mindezt megteszitek, akkor én azt megköszönöm a figyelmeteket, hogy itt voltatok, és remélem, hogy hamarosan találkozunk. Sziasztok!